Hol volt, hol nem volt. Volt egyszer egy királyfi. Mentekért rálépett egy kőre. Mondja a kő, au. Felveszi, megnézi. Fogja, visszadobja. Mondja megint a kő, au. Fölveszi, kérleli a kő. Léci, szabadíts fel a varázslattól. Szedjél nekem egy rózsát, és azzal 3-szor legyintsél meg. Mendegél a királyfi, találkozik egy öregemberrel. Kérdezi az öregember, miért búsulsz, édesfiam? Mondja a királyfi, azért búsulok, mert van egy kő az úton, és kérte, hogy szabadítsam fel a varázslattól, és nem tudom teljesíteni a kérését. Szedjek neki egy rózsát, azt mondta. Mondja az öregember, én tudom, hogy hol van az a rózsa, menj 3 hétig egyenesen, és megtalálod, amit keresel. Adok neked 3 varázserejű kenyérmorzsát. Mendegél a királyfi 1 hétig. Megeszik egy kenyérmorzsát, és a 2 kenyérmorzsából újra 3 lett. Mendegél megint 1 hétig, megint megeszik egy kenyérmorzsát, megint a 2-ből 3 lett. Mendegél megint 1 hétig, megint a 2-ből 3 lett, megint megevett egy kenyérmorzsát. Aztán 3. hét végén valami fényességet lát. Oda megy, meglátja a rózsát, leszedi, fut 1 hétig, megeszik megint egy kenyérmorzsát, megint a 2-ből 3 lett. Fut, megint 1 hétig, megint megeszik egy kenyérmorzsát, megint 3 lett a kenyérmorzsákból. Fut, megint 1 hétig, megint megeszik egy kenyérmorzsát, megint 3 lett a 2-ből. Aztán visszafele is találkozott az öregemberrel, visszaadta a 3 kenyérmorzsát, hazaért, meglegyegette 3-szor a rózsával a követ, azonnal szép királynévvel változott, azon nyomban lakodalmat tartottak, és hogyha királyfi a rózsát meg nem találta volna, az én mesém is tovább tartott volna. Itt a vége, fuss el Béla. Örömteli olvasás. Varázsbetű. www.varázsbetű.hu